Édes csillagvirágok, itt van Gyuri bácsi, itt a Pali bácsi. Úgyhogy édes Gyuri bácsi, nagyon szeretem. Nagyon ezt tisztelte kérem a Blik TV-t, hogyha legközelebb meghívnak engem ide a Blikbe, akkor ezt a fajta sütemény áradatot, pogácsa áradatot ne rakják ide, mert semmi értelme nem volt reggel megennem a kahukázusi kefirt a zapkorpával, hogyha ezt ide teszik. Tisztelettel köszönöm. A sztárban sztár meg egy kicsi az, hogy megnyertétek ezt az adást, ezt a számítottál? Képzeld el, hogy nem. Én az az igazság, hogy én, amit mondtam, hogy én nem voltam soha ez a nyerni akarok győzni. A szívem mélyén igen, de valahogy ezt én oda a felszíne sose hozom, mert én meg akarom csinálni a tudásomhoz képest a legjobban, és pont. És azt szeretném, hogy szórakoztató legyen, azt szeretném, hogy a műsorkészítők, a nézők, a közönséget, hiszen nekik csináljuk a műsort. Édes csillagvirágok, Korda Gyuri bácsi vagyok. Írjatok bármit, jó? Ameddig itt vagyok, már nem olyan sokáig, mert megyek vissza Velencére, a házba Klárihoz, úgyhogy... Ugye ott van mellettem most egy 14 éves kisasszony, akire figyelni kell, terelgetni kell, megpróbálom őt segíteni. Tehát azért nem csak én magamért felelek ebben a műsorban most, hanem ugye rá koncentrálok egy másik emberre is. Ez azért egy új feladat, nem? Hogy egy gyerek kell dolgozni. Hát hogyne? Itt gyakorlatilag mi teljes szimbiózisba kell, hogy legyünk egymással. Kell, hogy nagyon bízzon bennem, kell, hogy én is bízzak benne, kell, hogy ez az egész, ez egy közös munka, tehát itt azért mi a vasárnap van egy adás, ugye egész hetet együtt töltjük tulajdonképpen nagyon sokszor, a hét nagyon sok napján, táncpróba, ilyen próba, olyan próba, énekpróba, ahol én megpróbálok neki minden tudásom legjavával segíteni, úgyhogy én nagyon-nagyon élvezem ezt, azt kell mondjam, jobban élvezem most ezt, mint az első Starban, tehát pedig ott egyedül voltam, ott ugye azért az más volt. Ha már az előbb így említetted ezt, hogy nem vagy ez a könyöklő törtető, ehhez képest egy sportoló életet tartja, akinek viszont ez az élete, hogy győzzön, és hogy hajtsa az eredményt, a minél jobb eredményt. Figyelj, a Leilával ami találkozásunk, én azt gondolom, hogy én már egyértelműen biztos vagyok abban, hogy nincsenek véletlenek. Tehát nekem hihetetlenül sok mindent hozott a Leilós az életembe, mint hogy én az ő életébe. Pont amit mondasz, tehát, hogy ő azért reggel 5 óra 30 perckor már a medencében úszóedzésem volt, ha akart, ha nem, elképesztően büszke vagyok arra, amit ő elért. Tehát én nekem az, hogy én egy olyan emberrel élek együtt, akire fölnézek, akit tisztelek, egy kapcsolatban nagyon fontos szerintem egymás tisztelete, becsülése, odafigyelése, és én nekem ez egy nagyon nagy dolog, hogy én ő is tudom, hogy büszke rám, és látom azt a csillogást a szemében, ami nekem fontos, hát hiszen azért egy exhibíción és a színpadon álló ember az, aki színész, nem? Hát azért az abból él, hogy kiáll a színpad, és a nézőnek valamit adni akar. És a Leila meg ugye egy sportoló, egy élsportoló, akire én méretetlenül büszke vagyok. Nincs olyan nap tulajdonképpen, amikor ne gondolnék arra, hogy én kivel vagyok. Kivel élek, ki a feleségem, ki a családom, a társam, a barátom. Mert ő egy személybe, ő nekem ez mindegyik. Mi pont a legjobbkor találkoztunk. Én hiszem azt, hogy nekünk akkor abban a pillanatban kellett találkozni. Én is már négy éven keresztül tulajdonképpen tartós kapcsolat nélkül éltem. Tehát mi pont a legjobbkor jöttünk egymás életébe.